Miniszterelnök úr, amikor délelőtt beszéltünk egymással, akkor azt mondta, hogy az Európai Uniós vezetők találkozója előtt, hogy egy nehéz találkozóra számít. Nehéz találkozó volt-e? Született-e bármiféle döntés, és milyen hatással lehet ez ránk nézve? Nehéz is volt, és nem sült ki belőle semmi jó. A helyzet az egyre inkább aggasztónak tűnik, miközben naponta 5-6, időnként 10 000-en érkeznek mindenfajta ellenőrzés, kontroll és válogatás nélkül az Európai Unió területére, migránsok, aközben folytatódik a sehova sem vezető tanácskozások sorozata. Én szívesen jövök ezekre a tanácskozásokra, mert sosem lehet tudni, hogy mikor történik mégis valami, ami fontos a magyaroknak, de ez most a többedik olyan megbeszélés, amikor úgy érzem, hogy nem kerültünk közelebb a megoldáshoz. Ráadásul most nem csak, hogy közelebb nem kerültünk, hanem veszélyes vizekre is sodródunk, mert az egyetlen közfelkiáltásos határozatunk, mert formális döntés nem volt, az az, hogy a törökökkel, mint stratégiai partnerrel mindenképpen tárgyalni fogunk. Amit én elvileg helyesnek, de ebben a formájában stratégiailag elhibázottnak tartok. Szerintem nem szabad Európának abba a helyzetbe kerülnie, és ha már belekerült, akkor nem szabad bevallania, hogy saját erőből nem tud megoldani egy kérdést, és valaki mástól, egy harmadik féltől reméli, hogy majd azt fogja garantálni az ő biztonságát. És most ez a látszat alakul ki. Nagyobbik baj, hogy ez nem csak a látszat, hanem ez lassan a valóság is. Tehát úgy tűnik, hogy Európa föladta azt a tervét, álmát, kötelességét, hogy képes legyen a saját határait saját erőből megvédeni, és helyette a törökökkel folytatott diplomáciai tárgyalásoktól reméli a megváltást, a föloldozást, a védelmet. Ez azt jelenti, hogy a valaha volt büszke Európából egy ilyen koldus szerepre kényszerülünk, ahelyett, hogy saját erőt fejlesztenénk ki, most koldulunk. Biztonságot koldulunk valaki mástól. Én azt javasoltam, hogy ezt ne tegyük. A magyar álláspont az volt, hogy csak akkor üljünk le a törökökkel tárgyalni, ha már képesek voltunk saját erőből egy tartható védelmi vonalat kiépíteni. És hogyha ez nem Görögország déli határa, mert a görögökkel nem hajlandóak, akkor följebb, északi irányba valahol építsünk ki egy ilyen vonalat, hogy világos legyen. Szívesen működünk együtt a törökökkel, mert úgy többre jutnánk mindketten, de nem létszükséglet számunkra a velük való megállapodás, mert saját erőből is meg tudjuk védeni a saját polgárainkat, a saját országainkat és a saját kontinensünket. Ezt elmulasztotta ma Európa, nem fogadta el ezt a javaslatot. A másik nehéz ügy, az pedig az 1 millió ember, ami egyre inkább így a levegőben van, vagy körvonalazódik, vagy egyre, mint a köd kezd ránk ereszkedni, mert valahol valaki bejelentette, hogy 1 millió menekültet, vagy bevándorlót, migránst, azt mi magunk szállítanánk át Törökországból Európába, és ott pedig szétosztanánk egymás között. De erről soha senki nem döntött, ezt senki nem hagyta jóvá, de ez egyre inkább mint egy terv kezd kocsonyásodni és körvonalazódni. Szerintem ezt Magyarországnak el kell utasítani, az lehetetlen, hogy behozzanak 1 millió embert Törökországból Európába, és akik behozták, azok szétosszák ezeket az embereket azok között, akik egyébként nem szavazták meg ezeknek az embereknek a behozatalát. Márpedig ez a veszély egyre közelebb kerül. Tehát azt kell mondanom, hogy a helyzet nem tisztul, hanem bonyolódik.